A következőkben a pedagógus szolgálati emlékérem elismerés átadására kerül sor. Az Ajkai Bródy Imre Gimnázium és Alapfokú Művészeti Iskolából Németh Szvetlána nyugdíjba vonulása alkalmából a zeneoktatásban nyújtott kiemelkedő szakmai tevékenységéért, kiváló munkájáért, a gyerekekkel való emberséges bánásmódért, valamint a tehetséggondozás területén kifejtett magas szintű tevékenységéért részesül elismerésben. Megkérem Németh Szvetlánát az elismerés átvételére. Jó estét kívánok, kedves nézőink, köszöntöm Önöket, és köszöntöm a stúdióban Németh Szvetlana tanárnőt, aki nem olyan régiben pedagógus szolgálati emlékérem kitüntetésben részesült az Emberi Erőforrás Minisztériuma részéről. Ehhez ezúton is szeretettel gratulálunk, tanárnő. Nagyon szép befejezése ez egy pályának, hiszen nyugdíjba készül vonulni. Ez egy rendkívül szép lezárás. Hogy aztán lezárul-e valóban a pálya, arról mi majd beszélgetünk, de hol kezdődött vajon, tanárnő, az ön pályája? Először is már azt hiszem, azt is el kellene, hogy mondjuk, hogy honnan származik, hiszen ez sem olyan egyszerű. Orosz nemzetiségű vagyok. 79-ben jöttem Magyarországra, férhez mentem, egy magyar emberhez, és itt élek, 80-tól dolgozom Ajkai Zeneiskolába, folyamatosan, tehát végig. És most itt eljött ez a pillanat, amikor a lányom visszajön szeptemberbe tanítani, és nekem segíteni kell a két unokámmal. Tehát akkor megtörténik a váltás, úgymond, megvan az utánpótlás a lánya személyében. Igen, mind a két gyerekem zeneakadémiát végzett, és mind a két gyerekemet zenepályára irányítottam. Mind a ketten nagyon-nagyon tehetségesek voltak. Úgyhogy a Karina lányom az Miskolci Szimfonikus Zenekarba fuvola, és az Erika a kolléganőm. Közben elvégezte második diplomát a zeneakadémiát korrepetitori szakon. Kicsit térjünk azért vissza az elejére. Tehát férjhez ment, és akkor hogy került Ajkára? Férje volt? Igen, Ajkai? A férjem Ajkai, tehát ide jöttem. 78-ban kötöttünk házasságot, és 79-ben már ide jöttem Magyarországra. Azért még itt mindig az elejénél tartva az ön életútja nem volt olyan egyszerű, hiszen hol is született? Eberswalde-ben, NDK-ba születtem. Édesapám katonatiszt volt, így nagyon sok helyen megfordultunk a családdal. Tehát NDK-ba született, utána... Oroszország, utána Ukrajna, és Magyarország. És utána Magyarország, de elég nemzetközi, így ahogy elnézzük. És rögtön itt állást is kapott Ajkán. Tehát ahogy ide kerültek, összeházasodtak, akkor rögtön volt? Nem rögtön, 79-ben még ez egy üres járat volt, egy üres év, és csak 80-tól álltam zeneiskolába zongoratanárnak. Tanárnő, miért éppen a zongora? Tehát miért nem mondjuk hárfa vagy hegedű? Miért a zongorát választotta annak idején? Kiskortól kezdve az apukám megvette nekem a hangszer, és ott nem volt kérdés, hogy is most más hangszeren játszom, tehát egyértelmű volt a zongora. Uh-huh. Kicsi kortól kezdve nagyon-nagyon ügyes voltam, úgymond mások szerint, így folyamatosan foglalkoztam a zongorával. Uh-huh. Tehát adott volt eleve családilag. Adott volt, igen, a hangszer adott is. Volt a hangszer. A évek, évtizedek során, amióta ön tanít, nagyon sok programot indított a gyerekek számára, a tanítványai számára, nagyon sokat gondoskodott róluk, például a gyerekeknek a gyerekekért című program is az ön kezdeményezése volt. Ez miről szólt egyébként? Ez arról szólt, hogy a mondjuk hangszer bemutatás körében, vagy hogy mondjam, tehát a osztálytársak játszanak például a gyerekeknek az iskolákba, és így a gyerekek sokkal könnyebben megkedvelnek a hangszereket, ha látják, hogy ilyen korú gyerek, mint ő, talán osztálytársa abból az iskolából játszik nekik, és látják, hogy ebben a korban milyen sikeret lehet elérni már. Fontos egyébként a gyerekeknek a zene tanulás? Az alapvetően fontos az, hogy mindenki tanulja zene? Nagyon fontos, és mindig mondom a szülőknek, hogy a zenetanulás az nem csak arról szól, hogy a gyerek felkészüljön a zenei pályára, mert kevés gyerekből lesz zenei pályás mondjuk zeneiskolába, hanem ez megengedhetetlen rész a
nevelésnek tulajdonképpen. Egy gyereket formálni kell minden oldalról, és ez az oldal, ez a zene oldal nagyon fontos. Egyébként szoktam a szülőknek elmondani, hogy a zenetanulás segít a memorizálásban, segít a nyelvek tanulásban, segít a, hogy mondjam, a rendszer megtanulásával, a szorgalom kialakításában, nagyon sok mindenben. És elindítja azt az érzelmi fejlődés, ami szerintem zene nélkül lehetetlen. Említette, hogy mind a két gyermek a zenei pályán tanul tovább. Ez is egyértelmű volt egyébként a családban? Vagy mennyire voltak ráhatással? Példakép, példamutatás nyilván megvolt, de orientálták a gyerekeket az irányba? Hát szerintem ez is egyértelmű volt, hogy a gyerekeim fognak hangszert tanulni. Az már később derült ki, hogy mennyire tehetségesek. Úgyhogy mindenképpen ez így indult, hogy fogok őket tanítani, tehát hangszert fognak tanulni, és csak később alakult ki, hogy mennyire tehetségesek, hogy ebből zenei pálya lesz. És ők önszántukból mentek tehát a zenei pályára, hogy követték a példát. Egyébként ön nagyon sok tanítványát úgy színpadra, szereplésre is készíti fel, ha jól tudom. Egyértelmű az, hogyha valaki zenei pályára megy, akkor színpadra került? Vagy hogyan lehet egyáltalán egy zenei szakközépiskola után folytatni? Zenei szakközépiskola után egyértelmű, aki zenepályás akar lenni, annak zeneművészeti főiskolára, illetve zeneakadémiára kell. De lehet másfelé is irányulni? Tehát ha valaki így zenei szakközépben jár, akkor annak a pályája már erre meghatározott? Hát aki zene szakközép iskolába felvételezett, már voltak ilyen esetek, hogy a gyerekek elhagyják a zenei pályát. Vagy évek során rájönnek arra, hogy mégse ezt szeretne csinálni valaki, vagy máshova eltévednek, úgymondva, nagyobb pénzért esetleg. De mondom, lehetne a zene szakközépiskola után menni hangmérnöknek esetleg, akusztikai szakra, tehát vannak rendezvényszervezők ebből. Tehát ez a pálya nyitott. Pálya nyitott, szóval nem csak a zongora művészbe, illetve hangszer művészetbe kell gondolkodni, hanem esetleg más irányú. Az évtizedek során nyilván nagyon sok tanítványa volt. Maradt-e meg kapcsolat régi tanítványokkal, illetve nyilván követi a pályafutásukat? Vannak-e kiemelkedően tehetségesek? Vannak kiemelkedő tehetségesek. Én nagyon nagy szeretettel gondolom a Német Csabára, aki bár nálam végzett zongorából, de orgonaművész. Nagyon nagy szeretettel gondolom az édesapjára, aki úgy szinten tanult nálam a Német Csaba, idősebb Német Csabára, aki tanult nálam zongorát. Nagyon nagy szeretettel gondolom a Koppányi Istvánra, aki most Németországban zongoratanár, zongoraművész, és mondom, lehetne folytatni a sor. Nagyon sok gyerek, akiket felkészítettem zene szakközépiskolába, elhagyta a pályát. Hát ennek az okait sajnos nem nekem kell tudni, de mindenképpen a zene a szerves rész az életüknek. Találkozik néha velük, visszajön? Találkozom, igen. Most, amikor volt a nyugdíjas búcsúztatom, a két tanítványom, Orbán, Johanna és Vajda Évet a színpadon teljesen meglepetés volt nekem. Eljátszottak egy szép négykezest, úgyhogy ők is tulajdonképpen őrájuk is szeretettel gondolok, bár nem választottak zenei pályát hivatásnak. Talán, hogy milyen érzés az, amikor akár a médiában, akár a színpadon látja egy tanítványát, és akkor azt mondja, hogy na én tanítottam, én készítettem fel. Nyilván büszkeséggel tölti el az embert. Természetesen ez egy nagy, hosszú és sokszor gyötrelmes pálya, úgyhogy aki ezt végigcsinálta, nagy tiszteletem mindenképpen. És ilyen esetben nincs olyan, nem fordul elő, hogy amikor hallja a tanítványait koncertezni akár, és azt mondja, jaj, ezt nem így kellett volna, ezt nem így tanítottam, előfordul az ilyesmi? Előfordul, de van annyi tapintat bennem, hogy ezt nem hozom nyilvánosságra. Talán nyugdíjba készül menni,
az utánpótlásról beszéltünk, ugye, hogy jön a lánya, de vajon ez a nyugdíjas időszak ezt hogy tervezi? Ez pihenés lesz, vagy aktív pihenés lesz, vagy azért munka lesz? Én szeretnék úgy pihenni, hogy mindenképpen kapcsolatba szeretnék maradni a zenével, a tanítással. Ha szükség lesz rám, akkor zeneiskolába fogok folytatni a tanítást nyugdíjas éveimben. Ha nem, akkor is mindenképpen zongorával, meg a tanítással kapcsolatban maradok. Tehát az élete nyilván a igen. Zene. Ezt nem lehet így befejezni egyik percről másikra, és mondom, nem vagyok egy székbe kötögötős néni típus, úgyhogy aktív vagyok, és tele vagyok energiával még. Na, talán akkor ehhez még további nagyon sok jó egészséget és sok sikert kívánunk, és még egyszer gratulálunk a kitüntetéshez. Köszönjük szépen. Annyit még szeretnék mondani, búcsúzol, hogy sok zeneiskola pénzhiánnyal küzd. Novemberben tervezünk egy zeneiskolának, alapítványának egy jótékonysági hangversenyt. Úgyhogy azt mondom, azt üzenem a szülőknek, a gyerekek, akik járnak a zeneiskolába, a szüleinek, hogy nagyon sokat tudnának segíteni, ha meglátogatnának ezt a hangversenyt. Bízunk benne, hogy így is lesz. Még egyszer köszönjük szépen. Köszönöm én is.